Málika festék a hőgyészi Apunyi kastélyszálló kapujáról, a kerten látszik, hogy régóta nem gondozták, térdig ér a gaz. A kapu csengött, kamerát belepi a kosz. Az 1722-ben épült, védett műemlék jellegű épület 2010 óta áll elhagyatottan, használaton kívül. A helyiek úgy tudják, hogy 2016-ban megvette a szállót egy külföldi üzletember, ám azóta sem történt változás a kastély állapotában. Ez szúrt szemet egy 62 éves szakályi férfinak, aki családtagjaival együtt úgy döntött, betör az épületbe. Tettesek kerítés átmászva bejutottak a területre, majd ezt követően az ajtót kifeszítették, és az épületből különböző értéktárgyakat tulajdonítottak el. A betörők nem a mozdítható műtárgyakra fókuszáltak, hanem vittek minden fémtárgyat, ami mozdítható volt, több százezer forintos kárt okozva. A kastélyszálló gondnoka vette észre a betörést, aki feljelentést tett a rendőrkapitányságon. Például a vörösrész fali lámpák, illetve az épületről leszereltek jó néhány vörösrész csatornadarabot, melyet szintén eltulajdonítottak. A rendőrök hamar elfogták a szakályi férfit, aki beismerte a lopást, és elárulta, hogy unokahúgával, annak barátjával, valamint unokaöccsével együtt hajtotta végre a lopást. A nyomozást a Dombóvári rendőrkapitányság vizsgálati alosztálya folytatja le. A betörők több év börtönbüntetésre számíthatnak.